félünk este a Blahán, egyedül a Blahán. Elfogadnak talán, téján, elcsúszok a banán, éjjel, némát, célján. What do you do for a living? I gym. Már nem félek este a Blahán, egyedül a Blahán, este a Blahán, befogadnak talán. Már nem félek este a Blahán. Ebédelünk, gyerekek. Ne! 26 lett. Jó. Voilà. Olyan 350 kalória? 400 kalória? 40 g fehérje. Tök egészséges, fúj jó, és finom. Most be fogom szabálni kondi előtt. Szia tesó! Ciao. Megy a repülőnk. Hol megy A repülőnk? Hol megy a repülő? Menjünk, passz meg be! Lekésjük a repülőt. Hol megy a repülő? Úgy kedvencem a kollega. Imádom a kollega szót. Hoppá, kis pre-workout, Egi. Alufóliába csomagolt eufória. Said-tól jött az alszöveg. Biztos. Aludobozba csomagolt eufória szex. Ez az. Ez az. És most megint megyünk Danger Zone-ba. Nagyon itt jó. vagyunk Blahán. Nem félünk este a Blahán, egyedül a Blahán. Elfogadnak talán, téján, elcsúszok a banán, éjjel, némát, célján. Na jó van, majd jelentkezünk kondiba. A flow pontosan jó pont, mint a McDelivery. Ha közben minden büdös csicska szarját megteliveri. Na, itt van a kis pre-workout. 4 darab gullonkex. Ez a barack utána lesz. Ez direkt tweakja. És itt van a mai kardióm ember. Ezért 3 bajotékos a boltot bejártam, érted? Menj már, Jó, de várjál, meg benyomom a kekszet, jó? Ja, rettenthetetlen, megállíthatatlan falunk belé. Ez nagyon laza tesó. Ez nagyon laza geci. Nem. Szeretnék egy új studit, egy új tanulmányt indítani, hogy a gym pro, hogyha mondjuk duóba mennek le, vagy trióba, vagy squatba, ugye mit Fortnite-ba, akkor melyikük a sikeresebb izomépítés, hipertrofikus izomépítés szempontjából, jól mondom? Igen. És ugye a pihenő idők, hogy mennyit beszélgetnek, mennyit várnak egymásra, mennyire befolyásolják a hipertrofikus muscle improvementot. Mennyire sikerült, Szabi? 6, 7. 6, 7. 6, 7. Metcalf. Mennyi? 10? 22. 10? Mit mutattál? 10? Jó, nem kapom már jobban, mert még a végén eltanulod. Ja, még 2.
Megyek haza. Go home. Megyek haza. Dini el lett küldve a rákba, mert nem optimálisan edz. Nem úgy, mint én. Én full optimálisan, kaffal, hoppá. Most kis overhead extension lesz Szokiba. Aztán meg egy set push down. Overhead-del kezdesz? Aha, mert az van jobban elmaradva. Annak az izmai. Most tanulázom magamnak, bloated vagyok, mint a kurva élet. Bloated. Hát igen. Pro bloated. Igen, mert általában mondasz. itt látszik rendesen az oblik el szeparálódik. Miért te most más ember vagy, hogy a tested más? Hát mondjuk meg kurvára nem ilyen állapotban kéne legyek 6 héttel a verseny előtt. Jó, hát de egy hete még nem ilyen állapotban voltál. Egy hete Nem így... egy 500 grammal több voltam, bocsi. Na hát, tesó, de... Ez most csak a jelen állapot, de az irány jó, De szerintem. igen, tudod, tökre Szóval az irány jó. Tökre Jól belőtted magad. demotivál sokszor, hogy Jó, hát de ez highs and lows, ez ilyen mély és magas, tesó, hát ez normál. Ez az élet, tesó. 3 napig mély, aztán 3 napig magas. 3 napig tilós, aztán 3 napig szabad. még egyszer tweakelek, passz meg. Ennyi annyi. De azért, mert gyengül, vagy nem erősödök, nem is gyengülök, csak vagyok, bassz meg. Nem haladok sem el. Tesó, katolsz, bazd meg, milyen elvárásai vannak De magadtól? katolás közben, hogyha jól csinálod, kéne tudj erősödni. Jól tájmolod a karbokat, elég fehérjét teszel, és elég keményen ezzel fejlődni fogsz katon is minimálisan. Hát jó, de érted, hogyha kevesebb energián van, akkor az úgy... Hát de azért eszek karbot edzés előtt, hogy legyen energiám. Na, csináld meg. Csemén? Meg pihennek jól van? 3 perc pihenő optimális. Találtam egy... Ennek meg a felső, szóval még 2 A longhead annyira látszik, geci. Nagyon beteg. Ide. Hú, ez kardió lesz, passz meg. Volley kardió. Jó, ez kardió lesz. Míg matton, mattat, nettél, futtat, 6-tól nyekek, 8-tól már uggat. Jó van, elmagyarázok előtte gyorsan mindent. Azért innen kezdjük, mert 90 foknál van a legnagyobb ellenállás. Ja. Itt van a felkar és az alkar 90 fokban. 1, 2, azért van a kezembe ez, mert ugye jól megszorítom, és akkor még több erőt tudok kifejteni. Ez olyan 3, furán hangzik, tesó. 3, azért nem ezzel fogom alapvetőleg, mert akkor a csukló is egy faktor, ami miatt Ez nagyon gyengébb ilyen lehet a gyakorlat. optimalizációs maxingolás. És akkor itt megtámasztom magam, hogy stabil legyek, és akkor Elég durva. Azt izgat, elég, untat. Digga, please, don't show me what you got. Videózok neked egy szar setup, egy szar set. Igen, ezért akartam videózni, mert ez kicsit beteg. de fáj. Full stack. Hát basszak. Full stack, stack overflow.
Milyen a strap? Először jobb volt egy kicsit. Mindegy. Ami ott van bele a sokoron a párosházán meg mindig. Nem szeretek edzeni. Gyerek, nem vagy buzi? Nem szeretek edzeni meg. Mert más, amikor másba vagy, és más, amikor éled. De én veled leszek mindig jobb, ha tudod, nem kell félned. Meg közös lett a nevező, meg közös lett az érdek. Meg a rokonok is közös képet kérnek. Na, úgy döntöttem, hogy gépezünk. Nem ahogy van kedvem hozzá. Aha, Szívesebben tibároznék. Kelszóra jó. Szívesebben tibároznék. Nem kellett volna széttörni a 200 kilós maszással. Nem én voltam, anyád ült rá. A húgod ült rá. Ilyet nem játszunk. Na. A döme ült rá, a döme ült rá. Ilyen offenzíven játszunk, akkor játszunk keményen. Most személyeskedjünk, gyerünk. Segbe raktam dömét. És te bazsát, ne! 41 000 kilogramm. Mennyi? 271 000 kiló? Azt hittem 6 millió. Jó, hogy Jimmy Neutron csináljad. Gym Neutron. Én vagyok a Gym Neutron. Jim. Jimmy a Gym Neutron. I gym. I gym. What do you do for a living? I gym. Gym is not an occupation. És közben kivillan a fogamon a blink, baby. Igen, fogas ez a kérdés, mégis mind érti. Ha trashnek a popa, mégis miért nézi? Mint mikor az ügynök a dolgát intézi. De már nem félek este a blahán. Egyedül a blahán, este a blahán. Megfogadnak talán, már nem félek este a blahán. Rájöttem, hogy én vagyok Betonhoffi. Megegészített betontól. Itt van a legutóbbi 2 nap kardiója. Gólt. Látszik.